Sziasztok, srácok! Én Nopet 14 vagyok, és ebben a videóban a Farming Simulator 22 tutoriál füvet nyírni. Egy kis itt bugok vannak, ha akartok, feljöhettek a Farming Simulator 22 szerveremre. Még egy pár járműkkel, és meg is vagyunk, már nyílik is a szerver. Na, először kell egy ilyen kombány. Nézzétek, ilyen csodás kombány. Jó. Pontosan kell nyírni. Ezt nyírni, ez pontosan kell. Ez olyan pontosan kell, hogy még a pontosság is Jaj, kicsit rossz. Ugye, akkor kaszállógép kinyitása, ugye? És akkor, ugye mire kinyitotta, akkor leeresztés, a hátsót meg azt is leereszti, ugye. Aztán bekapcsolás, fűnyír, hát ott, látjátok, nyírja is a füvet. Több oldalos. Ugye így, felemelitek, megfordultok, így, tök minden milyen irányulat csináljátok, és akkor újra így, leemel, megvárjátok, és akkor újra elindulsz. Ugye ilyen szépen kell nyírni füvet ezzel a kombánnyal. Hamar kész lesztek. Na. Ugye, így, felemel, és akkor megfordultok ugyanúgy, és akkor majd ti látjátok, hogy átszkippelem. Vagy megcsinálom előre olyan gyorsan, hogy ti nem lássátok. Egy szempillantás, és aztán már kész is vagyunk. Na, a második. Ugye, beülsz egy tök minden milyen traktor, csak fent legyen, vagy valami más, nekem tök mindegy. Beülsz egy ilyen, vagyis felveszem egy ilyent, azt kérem szépen kinyitod. Ez jó hosszú, ezt a izét érdemes meg. Ugye így, ahogy leereszkedtek a földről, bekapcsoljátok, és akkor így végigmentek. Na, a következő feladat, ha nagy izétek van, nagy területektek, akkor ilyent kell venni, és aztán ilyen.
Na akkor, most akkor eljön a bálázás ide, mivel mindezt megcsinálom, akkor az nagyon sok idő lenne. Na akkor felveszel egy ilyent. Így könnyebb, lemész, beindítod, leereszted, és akkor mész egészen így, idáig, még nem lesz teli, megfordulsz, újra mész, ugye csipog, ilyenkor a kinyíló. Ugye körbebálázzátok, és akkor fehér bála lesz. És aztán felveszitek ezt a bálázót, ugye B, ugye felveszitek, becsukjátok, és aztán szépen így ideáltok, ha kell enni a tehéneknek. Betolattok, ugye? Hogyha egy pár félre megy, akkor targoncát vesztek. És akkor ott van, és akkor Z. Megnyomjátok a Z-t. És akkor Curity. És akkor szépen úgy, és aztán újra Z, és akkor be is vett, és akkor már az állatoknak lesz egy kis takarmány. Ha tetszett, nyomjatok lájkot és iratkozzatok fel, én Open14 voltam. Sziasztok!